Találtunk Radnai Márkkal! Megfogta a derekamat. Úristen! Tiszás fiatalokat kérdeztek arról, hogy mennyire elégedettek az új kormánnyal. Fontos a véleményük, hiszen... Mi vagyunk a jövő, miattunk lett a rendszerváltás, hajrá Tisza! Hajrá Tisza! Na de, nézzük az érveiket, tanulságos. Igazából én eleve a Tisza kormányra szavaztam, szóval igazából eléggé elégedett vagyok velük, mert igazából próbálják szóval a social médián követni azokat, amiket ugye a Gen Z próbál követni social médián, szóval amúgy jól csinálják, amit csinálnak. Ezt hogy is hívják, ez a social média kormányzás, vagy valami? Igen, ugye ezzel támadják is őket, hogy ez már maga az influencer kormányzás. Nem influencer kormányzás, szerintem tök jó, hogy amúgy minden nap értesülünk a nap, mint nap új dolgokról, és én ennek nagyon örülök, mert 16 éve nem tudunk semmiről. És most minden nap tudunk az új friss dolgokról, és nekem ez nagyon tetszik őszintén. Az egyik pozitív dolog tehát, hogy aktívak a közösségi médiában, így ez a fiatal is úgy érzi, hogy mindenről értesül. Még akkor is, hogyha az igazán fontos dolgokat nem közlik vele. Ez bizony fontos tanulság a Fidesz számára. Nem számít, hogy minden héten volt kormányinfó, a közösségi médiás jelenlét a fontos. Az aktív közösségi médiás jelenlétnek köszönhetően ez a fiatal például úgy érzi, hogy már fejlődik az oktatás. Én egyébként nagyon elégedett vagyok, nekem nagyon, hogy is mondjam, így, hogy még tanuló vagyok. Nagyon fontos nekem ugye nyilván ugye az oktatás, meg az, hogy ugye továbbképzés, meg minden, és azt látom, hogy egyre jobban ugye fejlődik, meg akarják, hogy fejlődjön, meg igazából az egész Magyarország, és nekem tetszik igazából. Úgy, hogy ezen a területen még semmilyen döntés nem született. Minden, amit most látunk, az még az előző kormánynak az eredménye. De vannak ennél egyszerűbb magyarázatok is. Találtunk Radnai Márkkal! Megfogta a derekamat. Úristen! Szerintem egy tök jó volt látni, hogy itt állt konkrétan ennél a pultnál, és így beszélgetett random az emberekkel. Igen, mi is ott az egyetemi sátraknál találkoztunk, szóval ez tök jó, hogy így ide jönnek, és így nem az a kép van, korábban hogy ilyen a Fidesznél nem volt ilyen tapasztalatotok? Hát igen, az, hogy nincs ilyen felsőbbrendűség érzés. Nék egy képet, ha már ez így feljött, ez a... Volt Radnai Márk. Úristen, mutassuk meg! Itt volt Radnai Márk. Annyira jó, hogy a kormány tagjai lent vannak ilyen helyeken, ilyen földi, halandó helyeken, mint az EFOT. Lejönnek a közember között. Lejönnek ide a por néphez lejönnek, és itt szórakoznak. És Radnai Márk egy tipikus olyan, akiből lehet egy ilyen montást csinálni, hogy hú, de jól néz ki, hú, de jól néz ki. És az a baj, hogy nagy influencer van, de amúgy jó, amit csinálnak szerintem, és én nagyon támogatom őket. Igen, SZIA-mentesség, otthonteremtési támogatás nem számít. Az a fontos, hogy Radnai Márk ott bulizik velük, és jól néz ki. Így olyan, minthogyha egy lenne közülük. Ez is egy fontos tanulság, de van még egy ennél is egyszerűbb ok. Én elégedett vagyok eddig. És miért? Nincsen semmi kritériumom még vele szemben. Még nem volt eleget, hogy még valami rosszat tudjak mondani, én azt gondolom. Ugyanígy érzem én is. Nem számít semmi, nevetnek a parlamentben nevetnek, a Magyarország is nevet, boldogok az emberek, mióta eltett április 12. Igen, ez pedig az életérzés. Emellett az, hogy az ellenzéket alaptörvény módosításokkal akarják ellehetetleníteni, az bizony nem számít. Hát, hogy azért ők is önkényesen hoznak néhány törvényt. Ti mennyire látjátok ezt? Hát önkényesen a melegházasságot így bevezetették, mert lennének ilyen. Azt mindenképp vannak ötleteink rá, hogy ezt hogy kéne végigvinni, de egyébként én azt gondolom, hogy egy kormány hatalma mindig önkény lesz, nem lesz változás. Szerintem a Fidesz sokkal durvább önkényes dolgokat csinált, úgyhogy szerintem ez, hogy pont ők mondják, ez ilyen elég érdekes sztori. 16 évre visszatekintve szerintem ez nem olyan durva dolog, hogy ami történik itt, szerintem. Hiába születnek tehát olyan az ellenzéket ellehetetlenítő alaptörvénymódosítások, amelyekre még az elmúlt 16 évben sem volt példa, ez bizony nem számít. De azért egy kicsi reménye még lehet az ellenzéknek. Várom azt, hogy a Magyar Péter itt változáshoz és jót hoz, ha nem hoz, tehát ha még csak a törekvés sem látjuk, 4 év múlva úgy lesz leszavazva a picsába, hogy égni fog farkaszőre mindenet. Ezt majd 4 év múlva meglátjuk. És neked mi a véleményed?